Két év szünet után visszatért a ballagások hagyományos járvány előtti hangulata, akik napközben járták a főváros vagy más nagyobb települések utcáit, a középiskolák környékén mindenhol hatalmas tömeggel találkozhattak, akik virágcsokrokkal, lufikkal, egyéb meglepetésekkel igyekeztek az ünnepségekre. Hétfőtől aztán kezdődnek majd az írásbeli érettségig, csak nem 115 ezeren vizsgáznak, összesen közülük nagyjából 73 ezer a végzős diák. Izgatottan várakoznak a tanteremben a budapesti Fasori Evangélikus Gimnázium 12-esei. Néhány percen belül kezdődik a ballagási ünnepség. Egy korszak az ő életükben ezzel most lezárult. Tényleg ez az utolsó olyan nap, amikor így még csak magunk lehetünk. Az osztálytársaimmal is még egyszer utoljára. Nem csak a diákok búcsúztak meghatottan, a pedagógusok ismét egy évfolyamot segítettek a felnőtté válásban, hogy aztán elengedjék a kezüket, és a diákok útnak induljanak. Ezek tényleg az utolsó nagy pillanatok. Talán elkezdenek majd kigördülni az első könycseppek is, ahogy végig ballagunk itt a régi falakon, amik ugye 1904 óta nézik a ballagó diákokat. Utoljára szólt a harang a budai Toldi Ferenc gimnázium végzőseinek. A folyosót a ballagó diákok tablófotói díszítették. Itt sétáltak végig, egymásba kapaszkodva, virággal a kezükben. Így intettek búcsút a gimnáziumi éveknek. Örül mindenki szerintem, hogy ezt a 6 évet így most már maga mögött tudja, és egy, hát tulajdonképpen egy új élet nyílik meg így előttünk, egy új ajtó. Hálát szeretném adni a mindenható Istennek a mögöttetek álló évekért. Nem csak a fővárosban szólt a végzősökről a pénteki nap. Egerben hálaadó szentmisén vettek részt a Gárdonyi Géza Ciszterci gimnázium ballagói. Ezután közösen megkoszorúzták a névadó szobrát. Majd visszasétáltak az iskolába, ahol tovább folytatódott az ünnepség. Az idei esztendőben 121 tanuló fog végső búcsút venni az iskolájától. A ballagásnak nálunk egy nagyon szép forgatókönyve van, nincs hagyománya. Tekintettel arra, hogy egyházi iskola vagyunk, az első szó mindig a hálaadásért. Virágba borult az esztergomi Árpádházi Szent Erzsébet gimnázium folyosója a végzősök kedvéért. Innen is sokan búcsúztak. Eddig életem nagy részét itt töltöttem, és azok az emberek, akik eddig folyamatosan körülvettek, most nem fogom őket látni, vagy csak nagyon ritkán. Repülj velünk a szellem szárnyán, indul az utazás, csak erre vártál. Jókedvűen énekeltek a fiúk a zalaegerszegi Ganc Ábrahám technikumban. Az osztálytermekből elindulva kivonultak az udvarra, hogy aztán itt tartsák meg a ballagási ünnepséget. A tavalyi évvel ellentétben idén járványügyi korlátozások nélkül lehetett megtartani a ballagásokat. Két éve várjuk azt, hogy végre a ballagás normális formájában mehesse le. A szülők és a gyerekek nagyon-nagyon várták, ugyanígy a kollégák. Mi is nagyon örülünk a centrum vezetésében, hogy végre békés, nyugodt körülmények között lehet zajlani. Országszerte csak nem 73 ezer fiatal vett a vállára tarisznyát, hogy utoljára végig sétáljon a gimnáziumi és középiskolai folyosókon. Hétfőn a megszokott rendben magyar nyelv és irodalommal kezdődnek az érettségik, kedden matematika, szerdán pedig történelem érettségit írnak a diákok.